Sziasztok, én Jigglypuff vagyok, és ez a Team Fortress 2-es videómnak a harmadik része. Mint látható, ismételtes pályán megyek, és szereztem is egy új sapkát. És ebben a videóban velem tart... Dark Archer, sziasztok! Igen, ő a Dark, szóval vigyázzatok, mert megerőszakolt titeket. Gyedás. Miért ismerős ez a szerver? Nem tudom, de én ki sem mentem és megöltek. Észrevettem. Hát igen, megint pályán látlak, ott a Dark, egyébként az a kék scout. Megint spike-odok. Eddig mind a három videóban csak spike-odtam. Na, neked nem átszázom magamat. Miért nem? Neked sem. Mondd, hogy De miért csak neked álcázom magam? az egész csapatom egy scout. De jó az alapfegyver. Ki volt ez? Persze, azt hittem a scout volt. Egyébként a társam meg... Ja nem afkó. Strange-es a revolveröm, szóval most azért van ezt. Szia! Jaj, ez nem kellett volna. Na, szép. Be is tauntolt rá. Gibus. Van egy gibuszunk. Scout. Sofőr. Jól néz ki ez a... Mindig azt hiszem, jól hogy néz ki ez a sapka. Mész a faszomba! Na mi van, fiam, nem mersz ütőfegyverre? Tessék, mit mondtál? Nem, mert a gyerek ütőfegyverrel jön. Ez gyerek be a Amit én fog. most fogok csinálni, az nagyon hardcore lesz. Szóval a társam egy sniper. 4 HP-d van. Nekem? Mhm. Most már nem. Neked álcáztam magam, és elfutottál mellettem. Az jó. Jön a sniper masinával. Ó, hogy szopjál! Röhögjél még ki. Hát még csak 21 kill van benne, nem... Hát tegnap szereztem, szóval, hogy... Nem olyan sokat játszottam vele. De... Mi a Leszettelek. szó? Nem kell ide testápoló. Bosszani beverő az viszont már annál inkább. Honnan tudj? Ja, ott volt a szel, ott volt a milyen. Egyébként cukorpálcával akartam. Meg anyád! Minek rögsz? Azt hittem tényleg meghalt. Most igen. Hát minek röhögtél, akkor nem döglöttél volna meg. Egyébként ebben az volt a vicces, hogy nem hátba szúrtam, hanem hátba lőttem. Kő neki a kill. Most én killelőskedemben vagyok. Pisztoly, revolver, motherfucker. Mi van? Yeah! Te! Az egész csapatotok egy Red Wire Spy. Nem, de. Azért azt hittem, hogy téged öltelek meg. Ez az. Azt mondom, ez az, azt tudom mellettem, és megöl. Ez a legjobb fegyver. Kellett nekem mondani. De elvérzek, és az elvérzésre egyébként elvileg nem kapsz pontot. Nem baj. Szóval Miért csak cukor. neked átszázom? Híleljél még. Na most már azt hiszem nem egy lövés leszek. Heavy-vel jössz mi? Nem. Scout. Csak hogy a testápolóból. Kevés. És vissza. Szia, medik.
Medic healeli a kék snipert, azért nem volt gyanús. Hát akkor jó. A gyerek meg kiírt, hogy Golden Freddy. Biztos, hogy a Golden Freddy. Fogadom, bebonkolta a mediket. Menj már a faszomba. Nem Nem látom. tudnak eltalálni. Na most tényleg meghaltam. Egyébként tényleg szó, hogy egy Anyád. HP maradt, 5 HP-d maradt. Aha. Anyádom. Mutatja, hogy mennyi HP-n van. Na hát, gondolom. Aha. Mindig neked átszázom magam. Bazd meg! Stripet Tumea! Mi a fasz? Auto basic. Már nem találom el ezt a kurvát. Túlélted? Nem. Pedig engem kinyírt. Á, ne, csak ott van a háttérbe. Ezt ne összekeversz valakivel. Persze. Hülyegél engem, mindjárt vagy. Bazd meg mögöttem. Nem ettettem meg. Ezt is megnyomta reflexből. Igen, egyébként. Bassz, és nem töltél meg. FNAF. Hirtelen azt olvastam, fan. Szőr. Na most megpróbálom figyelni az időt, és elköszönni, mert az a 2 videómban, hogy lejárt az idő, kikapcsolta a mi release. Mi? Nem sebződött. Menjél már! Shit! Fuck you. Szeretlek téged megölni. Igen, sprayt váltottam erre a szexi mozgóra. Szóval, hogyha ezt látja valaki, akkor rakját. Haláli. I am dead. Hogy tényleg? Mhm. Uh-huh. Akkor mégsem haltál meg. A cipő még rajtam maradt. Hátad. Ja, nem. Az egész csapat szinte egy spy. Van egy spy. Jaj, behajtóval jön. Ezt a tipőt én adtam meg neki. De miért bugol ennyire a kezem? Na az milyen kép volt? Kettő csalnak kibaszott nagy csöcse van. Ezt meg kéne néznem. Nem azért Kurva bugos most a játék. mert rajzolt. És meg itt kinek kálcázom magamat. Hogy rohadt bugos a játék most? Nekem mondod? Hú, de túlélted. Nem éltem túl. Nem. De nem éltem túl. Ott járkál egy sniper. Na most már nem bugol. Beoltunk. És egy HP.
Az is csak volt egy HP. Funny feeling! Az milyen is? Nagyon szar. Kurva távol van a fegyver. Viszont nem tudok valamilyen mi a nevelni. Ja, mert te begyomtad? RTD-t, aha. Hallod? Na, most már szerintem te is benyomtad. Bazd meg! Ezt megszoktad. Egyszerre van rajta Mad Milk. Víz, Meg érez- húgy, vagy húgy, tej, meg vérzés, nem? Mm. Szerintem víz. Hova le? Kovalens kötés? De Hát érződik vannak egyébként, akkor elnézés. gondoltam, hogy megfogja az esélyt. Miért röhögsz? Nem is te lennél. Aha. Azt láttad? Szóval, hogy azt végignézted, hogy én mit csináltam? Na. De valakit megöltem. És támadtam. Kiröhög a buzia. Nem így vagyok, puszi. Nem is neked mondom. Ez a Diamondback. Hát tudok hozzá... Közben meghaltál? Ha? Hát tudnak hozzátok állni, csak hát ugye ez az... Nem kell átállni. Nem állok át. Jó, hogy egymás ellen vagyunk. ...35 kill. Én 19 kill 16 kill jöttem föl. Fuck you. Beálltam. Beálltam az egyik ajtóba nagyon. De beállt a holtest. FNAF gyerek, ez egy timeout. Öt HP, hát még a ketyegő se segített. Az az 5 HP-n. Jaj, Isten. Medicam. Mi a neve? Medicam. Már csak ketten vagytok, 3 ellen. Az tiszta vagy? Tudom. Tiszta jól néz ki ez a sapka, egyébként eltrédelem. Most nem felejtem el kiírni a Steam nevemet. Megraftolja. Örülnél annak. Egyébként aki nem hallott, azt mondja, hogy decraftolja. Akkor craftod be a rohadt fekete gyorsan tanulót. Szia cica. Nem pisztolja! Most még lett Ranger. És akkor még megint maradt 5 HP-d. Aha. Hogy beáll? Nem. Hogy beállt a holteste? Most én nagyon paranoiásan nézem egyébként az időt. Gratulálok. Megyök HP-ért. Gyere már! Bazd meg! 5 HP-d van. Volt. Mastery szang. Neked átszasztom magam. Hogy te is olyan kaptál. Ott úszik a holtest a lábába. A haverom azt mondta egyébként, hogy 60 HP van a Spy-nak. Ja, 2 szinikunaiban. Hát nem mondod, hát annyi is van. Mi ez? Ja, Nyomj egy E betűt valahova. Le fogok rakni egy... nyomom az E betűt. Ja, lenyomtam egyet. Dispenser. Jigglypuff által építetted a goló. Igaz, hogy milyen neve vagyok. Spy. Hú de túlélte, és hú de látom, hogy merre ment. Oké.